A Kúriai Esetek kerekasztal beszélgetés sorozat első részének második esetéhez érkeztünk. Tisztelettel köszöntöm a beszélgetés résztvevőit, dr. Bot Péter Ákos közgazdász, egyetemi tanárt, dr. Menyhárd Attila egyetemi tanárt az ELTE Állam- és Jogtudományi Karáról, és Pálmai Erika újságírót, a HVG munkatársát. Magyarország egyik legnagyobb ökológiai következményekkel is járó ipari katasztrófája volt, mint azt mindenki előtt köztudott 2010. október 4-én, amikor a MAL Zrt. Iszap tároló kazettájának gátja átszakadt, ennek következtében 1071 hektár mezőgazdasági földterületet elborította vörösiszap és az erősen lúgos víz elegye, amelyik a Torna patakon keresztül Kolontár, Devecser és Somlóvásárhely mélyebben fekvő területeit elárasztotta. 10 ember halt meg a katasztrófa következtében, csaknem 300-an sérültek meg, egészségügyi ellátásra 120 kórházba kerültek, 300 lakó és egyéb ingatlant megrongált ez az áradat. A kúria által elbírált ügyben 2 károsult kérte vagyoni és nem vagyoni kárának megtérítését a MAL Zrt.-től. A kúria a most megbeszélendő határozatában egyetértett az korábban eljárt első és másodfokú bíróságokkal, amelyek megállapították a cég kártérítési felelősségét. Az ügy azonban messze túlmutat 2 károsult perén, hiszen több per is indult, és talán még a pereken is túlmutat a ügy. Az első kérdést Bot Péter Ákoshoz teszem föl, milyen gazdasági összefüggések vethetők fel az ügy kapcsán? Ez, amit elhangzott a bevezetőben, egy rendkívüli esemény volt, ez egy igazi ipari katasztrófa, talán a legnehezebb, legsúlyosabb, és amiről most beszélünk, az, ha lehet így mondani, egy kis szelete ennek, ez tulajdonképpen valóban a kártérítési perek kapcsán ülünk itt, a kúriának, mint felülvizsgálati bíróságnak a döntése kapcsán, de itt rengeteg érintett van. A 2 felperesen kívül, akiknek az ügye itt előttünk fekszik, tulajdonképpen valóban százakat érintett. A kár nagyságára csak az jellemző, hogy a bírság, amit a zöld hatóság kivetett, talán 135 milliárd forint, a vízszennyezési bírság is milliárdos, és ehhez képest most ennek a hátterében beszélünk arról, hogy 2 felperes szeretné a reparáció érnék kapnának, a kártérítést kapnának, és ehhez kell eldönteni valóban a felelősség kérdését, hogy ki felelős, illetve hát a bíróságoknak a döntésüket meghozni. Hozzá kell rögtön tenni 2 dolgot, hogy a cég vagyona az töredék annak a kárnak, amit okozott erre. Talán vissza tudunk később térni, hogy a modern gazdaságnak ez sajnos egyik velejárója, hogy nagyon nagy kár okozási képessége van egy olyan vállalkozásnak, amelyről korábban nem lehetett ennyire világosan tudni a veszélyességet. Csak megemlítem, ez az ajkai üzem, amit 42-ben hoztak létre, ez nem szerepel például a veszélyes ipari üzemeknek a listáján, sőt a vörös iszap sem szerepel a veszélyes hulladékoknak a jegyzékén. Ez nyilván majd Attila ki fog erre térni, hogy abban a kérdésben most nem szoroz, hogy akik elszenvedték a kárt szeretnének reparációt kapni, de abban a szempontból érdekes lehet később, hogy amikor a felelősséget meg kell majd állapítani, hiszen itt vannak büntetőjogi ügyek is, perek, és amiről most nem fogunk beszélni, akkor ez szintén része ennek a hatalmas nagy ügynek. Valóban így van, olyannyira, hogy a perben, a mi perünkben védekező cég, alperes, az kifejezetten arra hivatkozik, hogy az ő tevékenysége nem veszélyes tevékenység, és a vörösiszap magában nem veszélyes termék. A kúria elé tehát polgári perben hozott határozat került felülvizsgálatra. Hogyan döntött a kúria, és egyáltalán képes-e ilyen volumenű problémák kezelésére a jog, de mindesetre az ügyről is szeretném Menyhárd Attilát kérdezni. Ha először az ítéletről beszélünk egy pár szót,
Tulajdonképpen az ítélet maga az világos, mind a három bíróság egyformán döntött, azonos volt a jogi értékelése ennek a tényállásnak, amelyik megállapította egyenlőre az összegszerűség nélkül az alperesnek a felelősségét, és tulajdonképpen ez a döntés illeszkedik az eddigi bírói gyakorlatba is, ugyanakkor mégis vannak üzenetei. És utána még az egy külön kérdés, hogy vajon a polgári jogi kártérítési felelősség az alkalmas ilyen helyzeteknek a kezelésére. Ez egy elég egyszerűen hangzó tényállás, amelynek az alapján a bíróság eldöntötte ezt a felelősséget. Aki fokozott veszéllyel járó tevékenységet folytat, köteles az ebből eredő kárt megtéríteni, és csak akkor mentesülhet a felelősség alól, ha azt tudja bizonyítani, hogy ezen a tevékenységen kívüleső, ezen a működési körön kívüleső elháríthatatlan ok okozta a kárt. Tulajdonképpen a bíróságnak ez volt a kiinduló pontja. Először el kellett dönteni azt, hogy ez egy fokozott veszéllyel járó tevékenységnek minősül-e, ami viszont mivel egy önálló polgári jogi fogalom, ezért igazából irreleváns, hogy különböző közjogi, környezetvédelmi vagy más jogszabályok hova sorolták be az anyagot, ami okozta a kárt, mivel, ahogy a tényállás is mutatja, ez potenciálisan volt olyan tevékenység, amely nagyon nagy számú károsultnak tudott kárt okozni, és nagyon komoly értékek sérültek, társadalmi értékek, hiszen meghaltak emberek, és a vagyoni kár is nagyon magas volt. A bíróság részletesen foglalkozott a környezetvédelmi szabályoknak való megfelelőséggel is, de igazából erre nem volt feltétlenül szükség, mert ez mindenképpen ilyen tevékenységnek kellett, hogy minősüljön. Ettől kezdve pedig az alperes, ugye ehhez képest az alperes, ugye akkor tudott mentesülni a felelősség alól, ha azt is tudja bizonyítani, hogy elháríthatatlan ok okozta a kárt, és azt is, hogy ez egyébként a tevékenységi körén kívül esik. Ez egy nagyon nehéz kérdés a laikusok számára, mert ezt az elháríthatatlan külső okot, az elháríthatatlan okot, még talán a szót is, hogy vis maior, ahogy ezt nevezték, ezt sokan ismerik, de hogy vajon mit jelent az, hogy külső elháríthatatlan ok vagy nem? Mert hiszen arra védekezett az alperes, hogy olyan sok eső esett, az pedig igazán eléggé külső. Tulajdonképpen az alperes ilyen szempontból két fő vonalon védekezett. Az egyik az volt, hogy ő mindent megtett, amit lehetett, amit tudott, amit a jogszabályok előírtak, senki nem kifogásolta ezt a tevékenységet. A másik pedig valóban az időjárás volt. Csak mivel ahogy a bírósági döntések is rámutattak, hogy ez a tározó, ez az időjárási körülményeknek kitett nyílt tározó volt, ezért igazából az időjárás az nem minősülhetett olyannak, ami kívül esik ezen a tevékenységen. Ettől kezdve igazából már annak a vizsgálata sem lett volna szükséges, hogy ez elhárítható lett volna, vagy nem. Az pedig, hogy a közjogi szabályoknak megfelelt az alperesnek az eljárása, az nem jelenti azt, hogy polgári jogi felelősségi szempontból is megfelelő. Igaz, ugyanúgy, ahogy mondjuk egy építési engedélyt kérünk, és engedélyezi a hatóság az épületnek a megépítését, ezt a jog nem kezeli úgy, mint ami arra is feljogosít, hogy a szomszédnak a kilátása elvonásával kárt okozzak. Tulajdonképpen ugyanez a gondolatmenet érvényesült itt is. Laikusként ilyenkor nem merülhet fel mondjuk annak a lehetősége, hogy tovább hárítsa azt a kárt, amit rajta akarnak behajtani? Hiszen ha ő minden hatályos érvényes engedélyek birtokában üzemeltette a gyárt is, és így helyezte el a környezetvédelmi hatóság által felügyelt módon, ellenőrzött és rendben talált módon ezt a vörös iszapot. Szóval, ha ő betartotta az állam által neki szegezett játékszabályokat, nem tudott róla, nem akarta, hogy ebből kára keletkezzen, hisz nyilván nem úgy üzemeltette, hogy átszakadjon ez a gát. Ilyenkor ő tovább tudja az ő felelősségét hárítani? Igen, az egyik kérdés, hogy betartotta a játékszabályokat. Ilyen szempontból ez a felelősségi szabály, amiről beszélünk, ez nagyon érdekes, mert ez nem a károkozó magatartással foglalkozik, hanem egy kockázattelepítő szabályozás. Ha valaki potenciálisan nagy kárt tud okozni, akkor ennek a kockázatát ő viseli, leszámítva ezt a szűk kimentési lehetőséget, amiről beszéltünk.
Az, hogy tovább tudja hárítani, ez attól függ, hogy vannak-e olyan jogalanyok, van-e valaki, akinek a tevékenységére vagy a magatartására egyébként visszavezethető, hogy ez történt. Kétségtelen igaz, hogy az elvi lehetőség megvan arra, hogy a hatóság hibájából a hatóság felelősségét is meg lehessen kártérítésként. Hát azért ebben az ügyben én nem mennék ebbe bele, mert ez egy nagyon más terület, és inkább arra térnék vissza, amit talán már említettem, arra a kérdésre, ami már előbb is fölmerült Bot Péter Ákosnál, hogy a cég kárviselő képessége messze alul marad a kár okozási képességéhez, tehát teljesen bizonyosan lehet tudni, hogy ez a cég önerőből nem tudja megtéríteni. Én azt gondolom, hogy ez a polgári jogi felelősség megállapításában tényleg nem számít, de mégis kérdezem, hogy ilyen volumenű károk azok a jog eszközeivel hogyan kezelhetők? A jognak az mindenképpen feladata, hogy telepítse azokat a kockázatokat, azokat a károkat, amelyek a társadalomban bekövetkeznek. Erre különböző megoldásai vannak a jognak. Az egyik a polgári jogi felelősség, de csak az egyik. Ugye a főszabály tulajdonképpen az, hogy a károsult viseli a kárt, hogyha nincs olyan szabály, aminek az alapján valaki másnak kell viselnie. Az egyik ilyen kivétel a felelősségi tényállás, amikor van olyan szabályunk, amikor valaki más viseli, ugye az, akinek a felelősségét a jog megállapítja. Az látszik, nem csak nálunk, hanem mindenhol, azért nem csak nálunk vannak ipari katasztrófák, bár igazából én is úgy látom, hogy körülbelül, ugye hiszem 2001-ben Franciaországban, talán Toulouse-ban volt egy ipari katasztrófa, aminek a nyomán megindult ez a gondolkodás, hogy vajon a jog mit tud tenni. És valószínűleg ebben az esetben maga ez a felelősségi tényállás, ez nem elég, mert szükségképpen korlátot szab az alperes fizetőképessége, akár természetes személyről, akár cégről, sőt bármekkora cégről beszélünk. Ami alternatív kockázattelepítési megoldás lehet, az a biztosítás. A biztosítás mellett, ami még lehetséges, az, ami részben tulajdonképpen itt is történt, és időnként történik, hogy az állam a költségvetés terhére kártalanít egy bizonyos kört, vagy bizonyos mértékig. Ez általában kétféle lehet szintén, vagy alkalmi, vagy pedig állandó. Tehát mondhatja azt az állam, hogy ő a költségvetésből elkülönít egy keretet, amiből meghatározott káresemények károsultjai számára fizet. A kérdés tulajdonképpen az, hogy végül hogyan terítjük a kockázatot. Ugye ha azt mondjuk, hogy csődbe megy az alperes, a károsultak nem kapják meg a követeléseiket, nem tudja kielégíteni ez a cég, akkor ők viselték. Ha az állam a költségvetés terhére kártalanít, akkor a társadalom viseli, akkor szétterítjük az egészet a társadalomban. Hogyha biztosítás van, akkor pedig attól függ, ugye, hogy kik fizették, tehát az a kockázatközösség, ezen az optimális megoldás. Nyilván ezek a lehetőségek fennállnak, de hiszen mint bíró azt is gondolom, hogy amikor a bíróság egy kártérítési ügyben például az ítéletét meghozza sokkal kisebb volumenű magánosok egymásnak okozott kára megtérítési ügyében, akkor is mindig fönnáll az a kockázat, hogy a bíróság megítéli, de a károsult, aki pernyertes, soha nem jut a pénzéhez. Ez lehetséges, tulajdonképpen ezért merülhet fel az a kérdés is, hogy akkor mit tud a jog adni? Ezt szerettem volna én, igen, kérdezni, hogy akkor, ha nem, akkor ez mégis milyen elfogadható, elegendő megoldás, amit a jog ebben a helyzetben tud adni? Mert az érintett a társadalom számára inkább kétségeket, vagy kételyeket, kérdéseket ébreszt. Igazságot ad a jog, mert megállapítja a felelősséget, de pénzt nem tud adni. Tehát ha valaki, a társadalomban az erőforrások azok korlátosak, és egy korlátos erőforrást kell elosztani, a pénz is ilyen korlátos erőforrás. Tehát valakinek ezt viselnie kell. Vagy a károsult, vagy egy kockázatközösség, vagy a társadalom egészen. Hát vagy a károkozó feltételezve egyébként, hogy képes kifizetni. Valóban a mostani állás szerint
miután a cég felszámolási eljárás alá került, ez a követelés, a kártérítési megítélt vagy megítélendő követelés, ez egy vitatott követelésből nem vitatott követelés lesz, és beáll a sorba a céggel szemben több száz milliárdos követelés mögé, tehát valószínűleg ez nagyon rossz hír így önmagában azoknak, akik szerettek volna legalább pénzügyi kártérítést kapni, és ez valóban arra utal, hogy ilyen volumenű ipari katasztrófánál nem tudjuk valószínűleg az államot, a költségvetést elkerülni. Mert valóban a biztosítás az ideális megoldás lenne, ha ez egy ismétlődő ügy, amire a biztosítók tudnak ajánlatot tenni, vállalkozni, beszedik a pénzt, mint mondjuk egy orvosi biztosítás. Én azt gondolom, hogy annélkül, hogy ismerném a mostani ipari gyakorlatot, nagyon nehéz lenne erre biztosítást szerezni, és amint láttuk a bevezető szavakban, óriási megyényi társadalmat tud elszegényíteni, vagy megrázni egy ilyen eset, tehát valószínűleg nem tudja az államot kikerülni a megoldás, főleg a mi társadalmunkban. Talán inkább amerikai esetjogból jutnak most hirtelen eszembe ilyen hatások, amikor a 70-es években a Contergan ügy miatt pereltek amerikai gyógyszergyárakat, és ott is ugyanezt történt, óriási kártérítéseket ítéltek meg, ez társadalmilag teljesen helyén való, jogilag is teljesen helyén való és igazságos volt, de csődbe ment a gyógyszergyár, ami kihatott a piaci szerkezetre, és hát más gyógyszereket se gyártott utána ez a gyár. Ugyanígy, ahogy nem is annyira régen az Enron, amikor csődbe ment Amerikában, ugye csődbe ment egy cég, aki a károsult felé károkozó, de hát ő egyébként munkaadó és egy gazdasági tényező, tehát őt kilőjük a piacról, akkor ő elveszik. Ennek a következtében csődbe ment egy könyvvizsgáló cég, az Arthur Andersen, addig volt 5 nagy, a Big Five, és lett hirtelen Big Four. Tehát azonnal változott például a könyvvizsgálói piacnak a szerkezete is. Tehát nagyon hosszú távú társadalmi hatások tudnak. Valószínűleg az a baj, hogy a Marhelyébe nem tudott senki se lépni, úgyhogy ott az emberek nem csak elszenvedték a kárt azáltal, hogy kiömlött ez az iszap, hanem elszenvedik annak a gazdasági következményeit is, hogy megszűnt ott a térség legnagyobb munkáltatója, igen, hogy nincs pénz. Nem csak kártérítéshez nem jutnak, de fizetéshez sem jutnak azok, akik... Igen, és valószínűleg ezért igaz, hogy ezt nem lehet két fél. Ugye a polgári jog az arra van modellezve, hogy van A, aki kárt okoz B-nek, és az ő kettejük viszonyát rendezi a jog. De nem, persze nyilván van társadalmi hatása mindennek valahol, de erre van modellezve a szabályozás. A természeti katasztrófákhoz szerencsére itt Magyarországon nem kellett annyira hozzászokni, mert néha van jégeső, de nincs földrengés, vagy nincs cunami. De az ipari katasztrófákkal most szembesül tulajdonképpen minden társadalom és gazdaság az utóbbi évtizedekben. Az biztos, hogy a jog a saját keretei között tud válaszolni, de vajon indokolatlan-e úgy gondolkozni, hogy amikor arra jutottak, vagy arra jutottunk a beszélgetésben, hogy valószínűleg a költségvetés, tehát az állam kell, vagy kellene, hogy közbelépjen, hiszen csak neki van elegendő ereje ehhez. Hát ugye az állam anyagi ereje azért az a mi pénzünkből is van, ha én ezt laikusan mondhatom. Lehet ezt fölfogni úgy, hogy ez kifejezi a társadalmi szolidaritást, de ha az adófizetők pénzét például az vörösiszap katasztrófa károsultjaira fordítják, ez nem fogható föl a társadalmi szolidaritás egy kifejezésének, annak ellenére, hogy nem minden tagja a társadalomnak kell, hogy személyes konszenzust adjon erre. Hát azt gondolom, hogy valóban ez egy társadalmasítás annak a konkrét kárnak és veszteségnek, de a mérete miatt nagyon más megoldást nem nagyon látunk. Van egy ellenérv, és nem csak az, hogy az is fizet, akinek semmi köze hozzá, mert hát még aki itt él, valamilyen köze mégiscsak van ahhoz, hogy szerencsétlen embereket az álmukba, vagy most itt délbe az ebéd közben elmos a víz. Az ellenérv az inkább az a morális kockázat, hogy ha az állam kimenti azokat, akik kárt okoznak, nem lesznek-e felelőtlenek a döntéshozók. Most ebben az esetben azt gondolom, hogy ez az eset is mutatja, hogy föl sem merül az ügy, hiszen büntetőjogi felelősség még majd az zajlik, és ráadásul ez egy régi ügy, hát a rossz helyre telepítették, ez kiderült azért magát a tárolót, már annak idején.
aztán 12 évet töltögették, még mielőtt bekövetkezett volna a katasztrófa engedélye. De azoknak, akik nem kapják meg a kártérítési igényükre a fedezetet, azoknak ez, amiről beszélünk, meglehetősen elvonnak. Nem is, én csak azzal akartam egyetérteni, hogy attól, hogy létezik egy ilyen állami kompenzációs rendszer vagy döntés, ebből még nem következik, hogy felelőtlenné kell, hogy váljon bárki. Elképzelhető olyan rendszer is a társadalom teherbíró képességéhez mérten, hogy mindenki kap, de nem biztos, hogy teljeset, de mindenképpen kap. De hol van akkor a szerepe ebben a rendszerben az igazságszolgáltatásnak? Magának ennek az eljárásnak, hisz az állam azt hirdeti a polgárai felé, hogy például ezt a vitás helyzetet ő megoldotta, nagyon világos, nagyon logikus, a társadalmi, a közhangulattal, tökéletesen, maradéktalanul egyező érveléssel született egy döntés, ami kimondja a felelősséget, és mi mégis arról beszélünk, hogy de mégis az államnak kell helytállnia helyette. Nem az olyanok államnak. A körülmények. Ilyen szempontból szerintem nem vagyunk teljesen pontosak, hanem a társadalomnak. Emiatt a szolidaritás miatt, amit elnök úr is említett. Egyébként szerintem van ilyen hatása és üzenete. Ráadásul azért mindenki potenciális károsult ilyen szempontból. Tehát az, hogy engem nem ért, ez nem jelenti azt, hogy engem nem érhet valami teljesen más. Tehát itt nem az a kérdés, hogy az államnak kellene jogi személyként helytállnia, hanem arról, hogy a társadalom közösségére terítsük el szét, mert tulajdonképpen nem is kockázott telepítés, hanem ilyen szétterítés. Régi mondás parafrázisával, hogy az állam mi vagyunk. Igen, tulajdonképpen. Ezt lehetne mondani. Érdekes az, hogy mi tulajdonképpen a kúriának egy polgári perben hozott határozatáról beszélünk, de érthető okból, az itt elmondottak okából ezen lényegesen túl mentünk. Pálmai Erika is jelezte, hogy úgy tapasztalja, hogy ez a döntés, ez megfelel az emberek igazságérzetének, és az általában jó érzés egy bírói döntésén, ami nem lehet mindig elérni, de itt olyan erőviszony különbségek vannak, ugye a békésen ebédelő kolontári család és a kiöblő vörösiszap között, amely mindent elsodor, hogy ez világossá teszi, hogy hova állunk, hogy a károsultnak a szerepe, ami mindig vizsgálandó, az nem jön számításba. Itt csak a kár okozó van, és a társadalom, amelyik. De én azt hiszem, hogy talán lehet igazolni újságírói szemmel is azt, hogy a társadalomban ilyen pozitív hozzáállás volt a károsultak megsegítésére. Tehát, hogy mindenképpen egészen az egész segélyezési, segítő rendszer átalakult, hihetetlenül összegek mozogtak, hihetetlen együttműködések voltak. Úgyhogy mindenképpen a társadalmi szolidaritás, azt hiszem, hogy már vizsgázott egyszer a katasztrófa utáni napokban. És hát akkor ezek szerint fog vizsgázni még egyszer, hogy mit képes. Azt hiszem, hogy arra jutunk, hogy a konkrét társadalmi szolidaritás, ami azonnali segítségekben egyéni és intézményi felajánlásoktól kezdve elég sok mindent megmozgatott, mint azt sok más esetben is láthattuk, az egy magasabb, egy absztraktabb szinten is a társadalom, a minek egy absztraktabb szintjén a költségvetés belenyúljon a zsebébe. Messze vezet a polgári jog ezek szerint. Nyilván nagyon érzékeny kérdés, amikor egy bíróságnak egy ilyen kártérítési perben döntést kell hoznia, mert ugye vannak a jogi szabályok, azok általában elég absztraktak és elég rugalmasak a polgári jogban, és elég nyitottak ahhoz, hogy megfelelő kártelepítést tudjon a bíróság elérni a döntéssel, de alapvetően azért a jog, csak Erika felvetésére is visszatérve egy gondolat erejéig, a jog az egy társadalmi konfliktust tud kezelni, de nem tud pénzt adni. Sokszor várjuk a megoldást, hogy majd a bíróság, majd a jog, de a jog nem tud helyrehozni dolgokat. A jog nem tudja felépíteni miközben a jog hirdeti magáról, hogy ő kínálja megoldást. Szóval nekem az jutott eszembe, hogy nagyon fontos és jó, megnyugvást segít. Jelentősége attól kezdve van, hogy mennyiben végrehajtható. Ez általánosságban azt hiszem, hogy elfogadható gondolat, hogy a bírósági ítélkezés erejét
az mutatja, hogy ebből mi valósul meg. De olyan ügyekben, ahol világosan arról van szó, például a kártérítési perekben, ez soha nem biztosítható, mert a kártérítést a jog igazságot szolgáltat, mondta Menyhárt tanár úr, mert megmondja, hogy te vagy a felelős. Abból az következik, hogy még meg is ítéli, sőt kötelez rá állami erővel, hogy te ennyit fizess a másiknak. Itt vége a bíróság lehetőségeinek. Azt hiszem, még erről a kérdésről is sokat tudnánk beszélni. Most megköszönöm a beszélgető társainknak, meghívott szakértőinknek a beszélgetést, és abban a reményben búcsúzunk a nézőktől, hogy a kúriai esetek kerekasztal megbeszélései folytatódnak.